Jó, és akkor folytassuk a hármas kapcsolati kivetést. Ez a második része. Az első részben megnéztük azt, hogy mi a jelenlegi helyzet a pároknál, és hogy milyen gondolataik vannak egymás iránt. És akkor most azzal folytatjuk, hogy milyen érzésekkel vannak a kapcsolatokban. Ugye van egy együtt élő párosnak a kapcsolata, azoknak a kapcsolata, akik nem élnek együtt, de energetikailag mégis kapcsolódnak, és ebben a két kapcsolatban ugye a középső személy ugyanaz a személy, úgyhogy megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, azok, akik együtt élnek, ők hogyan viszonyulnak egymáshoz érzelmileg. Lássuk akkor, kettőt kérek, és nézzük, hogy milyen érzelmekkel vannak. Először a társ mit érez a középső személy iránt, mit érez a középső személy iránt, és a középső személy mit érez a társ iránt. Nos, talán emlékeztek rá, ha nem, akkor javaslom, hogy nézzétek meg az első részt, vagy ennek az előző részét. Szóval az látszik itt, hogy ugye az előző részben azt mondtam, hogy a gondolatok, vagy a kapcsolatoknál lehetséges, hogy időnként ilyen őszinteségi rohama van a középső személynek, és lehet, hogy azt is elmondta, hogy bizony, hát ő mellékutakon járt, és itt az érzéseknél a társ részéről egyértelműen az nyilvánul meg, hogy amióta megtudta, vagy amióta kiderült a harmadik személy létezése, azóta bizony itt nagy változás állt be az ő érzelmeiben, és akkor nézzük, hogy mit tudhatunk meg itt a halállal, hogy milyen változás állt be, mi az, amit hátrahagyott. És a látogatásra is kérek. Olyan, mintha ezzel, hogy megtudta, hogy van a harmadik személy, mintha ő valamiféle felmentést kapott volna. Most egy ilyen megkönnyebbülés energiáját érzékelek, mintha azt mondaná, hogy jól van, akkor már engem nem köt az a szerződés, és ne agyaljak amiatt, hogy most miért ilyen rossz a családunk. Tulajdonképpen itt most akkor, ahogyan az előbb mondtam, hogy a középső személy kvázi önfelmentésként használja ezt az őszintéségi rohamot, itt viszont azt érzékelem, hogy itt meg a társ használja ezt az ismeretet, vagy ezt a tudást, ezt az információt arra, hogy saját magát felmentse a kapcsolatbeli problémák alól, tehát mert hogy akkor innentől kezdve, mert neki van valakije, és akkor emiatt ő már nem is hibás a kapcsolatért. Itt sajnos ezt érzem, és akkor itt mindenkit megint arra kérek, hogy tényleg őszinte legyen magához is. Nem baj, hogy ilyet érez, nem az a baj, és mint az előbb is mondtam, hanem az a baj, hogy magunknak sem ismerjük el az őszintét, és akkor ezt mondjuk így, hogy az égiek szempontjából, akik mindent is tudnak, azt is, amit nem akarunk bevallani, hát ott ellentmondásba keveredünk, és mondjuk, hogyha létezik valódi ítélőszék a halál után, akkor megkérdezik, hogy na, akkor ezt hogy képzelted? Nekem vannak ilyen tévképzeteim, és hogy az tévese vagy valódi-e, azt nem tudom, mert hogy nem jártam még ott, de valahogy azt érzékelem, és erről mondom, itt csak az én, hát nem tudom, tehát sokszor nem tudom, hogy hol jártam már és hol nem, úgyhogy ezt így ilyen módon azt gondolom, hogy sokkal jobb, hogyha őszinték vagyunk, mert ha mégis van, akkor én nem szeretnék ott úgy állni, hogy égni, hogy jaj, mit csináltam, most akkor inkább egyszerűbb.
Na és akkor a középső személy részéről meg azt látom, hogy ő az érzéseiben tulajdonképpen azt kommunikálja, és akkor ez is megint visszautalak a gondolatokra, amiatt az előbbnek a kapcsolat kezdetére, vagyis a kapcsolat jelenlegi állására, hogy ott már ez elhangzott, hogy ő ilyen látványként azt kommunikálja, hogy ő milyen szerencsés, és hogy ő, hát ez a tiszta álszentség az egész. Így hol egyik, hol másik részről, és nézzük ezt az üzenetet. És a szerencsekereket is kérem szépen, szerencsét is, mindegy, a sorslapját. Itt azt érzékeltem, ahogy raktam ki, hogy tulajdonképpen fél, hogy komolyan veszik azt, hogy kiderült, hogy ő neki van valaki, és akkor ezzel a szöveggel, amit itt az előbb is mondtam, tehát ezzel el akarom fedni a valóságot, és olyanokat mondok, aminek hát van némi valóság köze, de nem ez az igazság, szóval, hogy ezzel akarja mondjuk így az ő helyzetét stabilizálni ebben a kapcsolatban, mert mint mondtam, hogy ezzel a nagy őszinteség rohamával ott az előbb azt szeretné elérni, hogy a másik fél mondja ki, hogy akkor váljunk, de mégsem akarja annyira, hogy kimondja, hogy váljunk, és ezt meg így próbálja. Tehát, hogy ilyen, mint ahogy ott is mondtam, ott nincsen benne meg a középső személyben a döntés, az a felelősség, ami egy döntés meghozatalához kell, és akkor ez a valódi felelősség, hogy döntünk az életünk felől, akkor is, hogyha ezzel másnak kellemetlenséget vagy rossz érzéseket okozunk, és ez a fajta felnőttség, ez a fajta felelősség, ez nincs meg benne, és valójában ez a felnőtté válás és ez a felelősségvállalás, ezt jelenti, és nem azt, hogy mostan elmegyek és megteremtem a napi betevőt, az egy ilyen, az csak a felszíne a felelősségvállalásnak. És akkor megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt a másik kapcsolatban lévők, tehát akik nem élnek együtt, a harmadik személy és a középső személy, kettőt, és először a középső személy mit érez a harmadik személy iránt. Bár az előbb már láttunk róla, és a középső, vagy a harmadik személy a középső iránt mit érez. Mint ahogy mondom, az előbb már láttunk róla, itt az jött ki, hogy ő nagyon kitartó ebben a kapcsolatban. Megnézzük, hogy mit jelent a hamisság, mármint, hogy a középső személy nagyon kitartó. Itt miért van itt ez a kitartás? És a hűségre is kérek. Mert nem kéri tőle a harmadik személy azt a szövetséget, ami számára kellemetlen lenne, és tulajdonképpen valahol mélyen ő érzi azt, hogy mi itt az igazság, de mivel nem kényszerítik arra, hogy ő szint valljon, ezért ő nyugodtan kitartó lehet itt ezzel a kapcsolattal összefüggésben, tehát itt megint a döntésnek a felvállalását nem, tehát még húzhatja, nincsen itt olyan kényszer, nem érzi ezt a kényszert, majd akkor döntene, hogyha ennek a kényszerét érezni. És a harmadik személy részéről meg az látható, hogy ő vele megfordult a világ, méghozzá úgy látom, hogy világnézeti változáson megy keresztül. Na nézzük akkor a halált. Hogy ez mit jelent itt?
és az állandóságot is. Jó, hát ők ketten jöttek ki. Hát lássuk akkor, hogy ez a világnézeti változás, amit mondtam, hogy itt nála ez történt, tulajdonképpen annak is lehet az eredménye, hogy ő ebbe az áldatlan helyzetbe, hogy őt nem választják, ezen rengeteget gondolkodott, és szinte belebetegedett, és nem tudja el sem képzelni, hogy a múltban esetleg, hogy jó volt az a kettejük kapcsolata is, akkor sem vállalta őt fel, és hogy van-e olyan változat, ami azt eredményezné, hogy ők tulajdonképpen egy pár lenne, illetve ami még lehetséges, hogyha a másik kapcsolatban van mondjuk gyermek, akkor hogy az a gyermek képezi itt az akadályt, és ezt a világnézeti változást itt akkor ebben az esetben az ösztönözte, hogy hát ha azzal, hogy ő mondjuk ilyen spiris útra tér, akkor majd megtanulja azt, hogy hogyan tudja ezeket a dolgokat mondjuk elviselni, vagy változtatni rajta. És itt ezt érzékelem. Így az érzéseiből nem tiszta és szép energia ez itt most, amit érzékelek. Nem azért, mert meg akarom ítélni, hanem azért, mert hogyha valaki ilyent érez, akkor érdemes ezen elgondolkodni, ugyanis abból a nem tiszta és szép energiából nem fog tudni tiszta és szép kapcsolat lenni. Márpedig mindenki azt szeretné, aki itt nézi a videót, bármelyik oldalon is áll, úgyhogy nagyon az a véleményem és az a tapasztalásom, hogy csak a tiszta, őszinte és tényleg a tisztaságra törekvő energiából lesz valódi szép kapcsolódás, de bizony sok esetben ahhoz nagyon-nagyon kemény munka kell. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolat abban, ahol együtt élnek, ahol együtt élik a mindennapjaikat, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Ezt nézzük meg a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk vajon? Hát, itt megint csak azt tudom mondani, ahogy kezdtük, hogy ugyanúgy megmaradt közöttük az eltávolodás, a féltékenykedés, a problémáknak a szőnyeg alá söprése, mert hogy visszafele néznek, hogy jaj, régen milyen jó volt, és hogy majd hogyan lesz. Nem azt mondom, hogy ennek van esélye, de megnézzük, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Itt megjelennek annak az igénye valamelyik őjükben, hogy beszéljenek, hogy ki mire vágyik, beszéljenek a kapcsolatról. Megjelenik ennek az igénye, és a féltékenységre is kérnék szépen. Ugyanakkor ott van mind a kettejükben, és itt most azt érzékelem mind a kettejükben a félelem, hogy milyen lelki sérülések és milyen fájdalmat okoznak egymásnak és maguknak. Van, ahol, és azért mondom, hogy így egymásnak, mert van, ahol gondolnak még ilyen szinten a másikra, legalább az egyik ő, és van, ahol már annyira megromlott ez a kapcsolat, hogy
nem különösebben érdekli a másiknak a lelki világa, sokkal inkább a sajátja, és ez most az jött még itt közben, mikor ezt mondom, hogy tulajdonképpen, ha megnézzük, ebben a kapcsolatban nincs olyan nagyon durvaság, nincs olyan nagyon veszekedés, nincs olyan nagyon ajdócsapkodás, tányércsörömpölés. Itt csak a néma elhallgatás van, nem nézünk szembe a valódi problémákkal, mert mi van, ha kiderül? Mi van, ha kiderül ez, vagy az, vagy amaz? És nem akarjuk, és ez mindenkire igaz, rám is, hogy nem akarjuk, nem merjük megkockáztatni, hogyha szembenézünk dolgokkal, hogy akkor kiderül azok a dolgok, amiket hát nem túl jókat csináltunk, vagy nem túl jó dolgok történtek, viszont azt tud mondani, hogy én például ezen szándékosan is akarattal dolgozom, ezeknek a különböző technikákkal, és igenis akarom, hogy kiderüljön, bármennyire is fáj, ugyanis utána a megkönnyebbülés, utána az elengedés, és az utána következő időszak az bőven kárpótol azért a néhány percél, amit ott el kell viselni. Úgyhogy itt ezt javasolnám ebben a kapcsolatban, mert itt láthatóan nincs olyan szörnyű dolog, de mégis úgy élik meg az életet, hogy ez szinte már elviselhetetlen. Itt a lelki nyomorosság van, de ez csak azért, mert ezt tanultuk, és ez a hozott mintánk, és nem bántva senkit és semmit, mert senki nem tehet róla, hanem ezt én úgy tekintem, mint egy kihívást, mint egy küldetést az életünkre, és ha úgy tekintünk az életünkre, hogy ez egy küldetés, ahol meg kell oldani a feladatokat, csak ráadásul úgy, hogy a találós kérésben van elrejtve a maga a feladat is, akkor egy egészen más játékos dologként is felfoghatjuk. Már aki szeret ilyen játékokat, annak ez egy ötlet. Na és akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakul a másik kapcsolat a következő 1-2 hetes időszakban. Lesz-e közöttük találkozás? Lesz-e bármi? Na lássuk. A következő 1-2 hétben hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Láthatóan megváltozott a régi, korábbi időszakhoz képest, most megváltoztak a dolgok itt ebben a kapcsolatban is. Talán vagy kevesebb a szenvedély, vagy kevesebb a probléma, bár amiatt, hogy a találkozások ritkák, amiatt lehetnek szemrehányások, egyik és másik irányból is, tehát bármelyik őjük tehet szemrehányást, hogy miért nem tudunk találkozni. Na nézzük itt a veszteséget. Minden esetre úgy tűnik, hogy itt azért mindkét részről megvan arra az igény, hogy ők együtt legyenek, és ne csak testileg, mert itt azt mutatják a lapok, hogy nagyon sokat agyalnak azon, hogy ez a kettőjük kapcsolata nem pusztán testi kapcsolódás. Na nézzük még itt a látogatást, arra vagyok kíváncsi, hogy ez konkrét találkozás jelöl-e. Sajnálom pontosan, hogy nem, hanem azt mutatják, hogy minimális esélye van, hogy ők találkozzanak, viszont annak igencsak nagy esélye van, hogy a középső személy lelkületében, vagy a belső világában megváltozzon, jelentősen megváltozzon az értékrend.
ugye ott az előbb azt láttuk, hogy a harmadik személynél jött ki az, hogy világnézeti változáson megy keresztül, és itt most azt látom, hogy a középső személyre is valamiképpen hatással van ez a világnézeti változás a harmadik személy részéről, és minthogyha nála is egyfajta ez a távolság, hogy nem találkoznak, és az ebből eredő frusztráció az egy olyan változást indít el benne, hogy mérlegre teszi, hogy valójában mi az érték az ő életében, és mi az, ami fontos számára. No, hát ennyi lenne. Kíváncsi vagyok, hogy kérlek írjátok meg, hogy ez, hogy így ketté veszem, hogy így emészthetőbb legyen, mert hogy én fontosnak tartom, hogy a mögöttes részeket is megbeszéljük, és ne csak azt, hogy mi és hogyan, arra van 100 meg 100 másik kártyaolvasó, akik a különböző lehetőségeket felvázolják, aztán annyi. Én sokkal inkább itt a megéléseket, mert hogy itt nagyon lényeges, hogy ki hogyan éli meg, és hogy mit lehet vele kezdeni, hogy ezeket az ötleteimet és tanácsaimat is átadjam, úgyhogy kíváncsi vagyok arra, hogy most így kettészedve, hogy így ilyen emészthető 20 perces, vagy 20 perc körüli időtartamra lerövidítve, hogy tetszik nektek, hogy jó-e így, ezt várom tőletek, hogy megosztjátok velem, köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha tetszik és lájkoljátok a feliratkozást, és hogyha még nem vagytok feliratkozva, és a leírásban megtaláljátok azt az elérhetőséget, amin tudtok engem keresni, és ha van egyéb kérdésetek, vagy bármi, amiben segíteni tudok, akkor ott tudtok nekem írni, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!